Igen, hát ez nyilvánvaló, hogy hány helyen romlik el, számtalan helyen tud elromlani ez a dolog. Nyilván ott, hogy a máj megfelelő mennyiségű, minőségű epét termeljen, nyilván az epenek a tárolóképességétől, az epevezetéknek az állapotától, az epehólyagból, az epe ürülésétől, mert ugyanis visszamegyünk egy picit a stresszhez, akkor ha az epehólyagban ott az epe, de mondjuk a stressz, az Oddi-szfinkter nevű záróizmot lezárja egy görcs miatt, és a fáterpapilla felé nem engedi el az epét, akkor az epe besűrűsödik az epehólyagba, az epefolyadék, először úgynevezett epepolipokat okoz, idővel pedig epeköveket okoz. És ugye egy több probléma is keletkezik ezzel a helyzettel, hiszen azért azt is tudjuk, hogy az epe felelős azért, hogy a zsírban oldódó vitaminok is fel tudjanak szívódni, sőt az epe, amikor eljut a bélbe, együttműködik az immunrendszerrel, mert van egy nagyon erős antivirális, antibakteriális hatása is. Mi történik? Milyen tüneteket észlelhetünk így laikusként, amikor például epeköveink kezdenek lenni, vagy már akkor, amikor a máj elégtelensége miatt ugye az epehólyag nem tudja teljesíteni a feladatát? Mind a két esetben hasonlók egy kicsit a tünetek, jobboldali bordaív alatti húzódások, egy szúró érzés a hátba, ezen túlmenően puffadás, székrekedés vagy hasmenés, esetleg kivilágosodó akóliás széklet. Ez egyébként sokkal nagyobb probléma, mint ahogy először gondolnánk, mert a lakosságnak mintegy 15%-át érint, és ugye már azt is tudjuk az egészségtelen életmódunknak, ennek a következtében, hogy így 50 éves korunkra már az enzimkészleteink, amiket erre az életre kaptunk, szépen lassan elhasználódnak, és ezek az emésztési panaszok így ilyen lassan beszivárognak az életünkbe, és tulajdonképpen az elején talán nem is tulajdonítunk ennek ekkora jelentőséget. Ráadásul ugye, ha jól tudom, a nőknél 4-szer gyakrabban fordul elő. Mit tudunk csinálni ebben a helyzetben? Ebben a helyzetben az emberek elkezdenek diétázni. Ez ugye átmenetileg lehet, hogy jó érzetet kelt, de egyébként, ha nem kapja meg reggel időben az epe a zsírosabb ételek emésztéséhez szükséges impulzusokat, az nem szerencsés. Tehát tulajdonképpen azt javasoljuk, hogy reggelire együnk zsírosabb ételeket? Hát én azt mondom, mindig azt szoktam mondani, mert sokan keresnek bennünket, már 10 év óta nyújtjuk a supportot, hogy egy tojásrántotta reggel. És akkor egyes emberek megpróbálják, mások picit elszörnyűködnek, hogy akkor mi lesz vele. A harmadik pedig, mikor elkezdi a készítményeinket használni, akkor visszajelzi, hogy a dolog minden nagyon rendben volt. Tehát magyarul a diétázás egészségügyi szakember vezetésével kellene végezni, nem pedig csak úgy, és én azt mondom, nem szabadna túlzásba vinni a diétázást, hanem normál étrendet kellene tartani, lehetőleg. Nyilván, ha ilyen gondok vannak, amit felsoroltunk, emésztési gondok vagy egyebek, akkor rá kell segíteni valamivel, és erre javasoljuk, erre alkottuk meg a Galmet nevű készítményeinket, amellyel étkezés előtt közvetlenül, vagy étkezés közben egy-egy kapszula pótolja azt az epe mennyiséget, ami esetleg bármi ok miatt epekövesség, vagy epeműtött állapot miatt hiányzik, vagy ha véletlenül valamiatt nem ürül megfelelően. Mert ugye ez most csak kiegészítettem egy új momentummal, az epeműtét következtében előálló helyzettel. Igen,